Üdvözlöm a Headcrusher nézőit, itt vagyunk Balmazújvároson az IFI házban, itt fogom szóra bírni a debreceni Lowdown zenekart. Fiúk, köszönöm a lehetőséget. Kezdjük azzal, hogy alakult a zenekar, mikor, és aztán majd térjetek ki arra, hogy jutottatok el a jelenlegi felállásba. Hát ilyen 2008 környékén alakult az egész, akkor találkoztam Szabó Lórival, ő jelenleg a ritmusgitárosunk, és Jakab Csabával, a dobosunkkal. Kezdetben feldolgozásokat játszottunk, mint például Iron Maiden, Metallica, és még sorolhatnám, nagyon sok ilyen, inkább az ilyen 80-as évek metal zenekarainak játszottuk a számait. Utána történt énekesváltás, keményebb vonalakra elvesztünk, de még mindig feldolgozásoknál maradtunk nagy részt. Utána történt még egy énekesváltás, és így került be Déval Zoli a képbe, mint jelenlegi énekes. A basszusgitárosunk is megváltozott, és ő lett Mata Gábor, és innentől kezdve szinte csak saját számokkal foglalkozunk. Ez a jelenlegi formáció, hogy 2015 óta áll fönt. Értem. Az általatok játszott zene, ahogy én apostrofálnám, az a groove-os stoner vonal. Javíts ki, hogyha tévedek, de ahogy én ismerlek titeket a zenekari tagságot illetően, nagyon széles körű zenei skálán mozogtok, ami a hallgatott zenéket illeti. A dalszerzést mennyire befolyásolja egyébként az általatok hallgatott zenekaroknak így a műfaja? Hát alapvetően ugye Nagy Gabi írja számokat, de azért mi is próbálunk hozzátenni Mata is sok témáthoz. Nyilván Gabinak azért érződik a stoneres vonal, Black Label vonal, amit ő hallgat főleg, meg preferál. Hát mi ahányan vagyunk, szerintem annyi stílust így meghallgatunk külön-külön. Nyilván poposabbtól rock, egészen death metal, akár black metalt is hallgat egy-két tag. De ez a stoner, groove-os vonal, ez szerintem mindenkiben egy ilyen közös nevező, és akkor ezért lehet ilyen a zenénk, amilyen. Mata, te hogy látod ezt a zenekaron belüli dolgot? Működik a demokrácia, vagy inkább egy ember írja a dalokat? Szerinted ez hogy működik, hogy látod te? A demokrácia egy kicsikét túlértékelt ilyenkor. Nyilvánvaló, hogy a zenénk, hát most már ez változóban van, de eredetileg olyan 80-90%-át Gabi írta, de ez szerintem amíg jók a dalok, rendben van így, senki, tehát nem volt ilyen fajta probléma ezzel még. Nyilván, ahogy én is beszálltam, egyre jobban és jobban kivettem én is a részemet a dalírásból. Születnek közben új dalok, és demokratikusnak nem nevezhetném, de működik. Jó, köszi. Ideális válasz. Jó, rendben van. Persze. Zoli, amennyire tudom a szövegeknek a jó nagy többségét, vagy akár az összeset te írod, az inspirációidra lennék kíváncsi. Milyen témákban írsz? Alapvetően a szövegek igazából arról a világról szólnak, amiben élünk. Szerintem, hogyha valaki nyitott szemmel jár ebben a világban, akkor alapvetően olyan szintű impulzusok érik, amikből főleg egy ilyen metal formációba azért igencsak lehet meríteni ihletet. A szövegek nagy része egyrésztről az Isten és az ember kapcsolatról szól, a társadalomról, amiben élünk, ami a világban létezik, és nyilván maga a zene miatt azért ezeknek nem feltétlenül pozitív a kicsengése, illetve pozitív kicsengéssel szólalnak meg. Alapvetően amúgy szerintem a szövegek tehát az is befolyásol, hogy milyen az adott nóta. Tehát a Lowdown stílusát is te is ismered, vannak azért metálosabb nótáink, sötétebb, elborultabb nóták, vannak kicsit lazábbak, mondjuk adott esetben egy lazább nótára
lehet mondjuk egy bulizósabb dalszöveget írni. Viszont ugye a nagy része az főleg az előbb említett világról szól, amiben élünk, és igazából az erre a világra történő saját véleményemnek a kivetítése. Köszönöm. Ti, mint az underground képviselői, hogyan látjátok ezt a helyzetet Magyarországon? Milyen a színtér, mennyire van könnyű dolga egy underground zenekarnak, illetve milyenek a lehetőségek? Ti hogy látjátok ezt? Hát folyamatosan ütközünk nehézségekbe, de ami csak tőlünk telik, azt megpróbáljuk megtenni, hogy azért egy kicsit nagyobb körben is megismerjenek minket. Lóri? Hát igen, alapvetően ugye 4-5 éve, amikor ilyen panterás, feldolgozgatós témákat nyomtunk, koncerteket, akkor másabb volt a légkör, de egyébként nem feltétlenül stílus határozza ezt meg, hanem nyilván szerintem a közönség felől is egy átalakulás ment végbe itt az elmúlt időben. Régebben, mondom 4-5 éve lazán tudtunk nyomni 1-2 órás bulikat is, most már a helyek szempontjából ez is változik, most már 1 órás átpakolással 1 órás műsorokra álltak rá a helyek is, meg a zenekarok is már így gazdálkodnak az idejükkel, ami alapvetően egy ilyen 40-45 percet jelent. Ez zenekarok szempontjából sem mindig jó, mert nyilván lenne még bőven mit mutatni a közönségnek. Szóval nyilván ez az egész underground közeg, ez egy elég zárt világ. Sajnos egyre inkább azt lehet látni, amit talán többiek is taglaltak, hogy egyre kevesebben járnak ilyen jellegű koncertekre. Nyilván ez abból is fakad, mondjuk, hogyha bekapcsolod a tévét vagy a rádiót, akkor nyilván tehát ez a fajta kicsit borultabb, súlyosabb zene eléggé háttérbe van szorulva manapság. Viszont el kell mondani, hogy egyrészt a netes médiának és az underground médiának is egyre nagyobb az ereje, több lehetőség van, amire mondjuk tök jó példa ez a riport is nektek, amit így köszönünk szintén, mivel ez is egy tök jó lehetőség, hogy mondjuk szélesebb körben megismerjék a zenekart. Szóval én egy kicsit pozitívabban látom a dolgokat, javul a helyzet, de még mindig nincs ott, ami mondjuk, hogyha kimész nyugatra, mondjuk Ausztriába, vagy Németországba, vagy akár Angliába is, tehát még mindig nincsenek ott nincs ott az egész underground színtér, az egész klubvilág, stb. Underground média, de ismételni magam, pozitív előrehaladást látok, és még egyszer köszi így a lehetőséget, mert Nagyon szívesen. Mata, akkor most halljuk a te véleményedet is a demokrácia jegyében. Demokrácia jegyében. Ha már mindenki megszólalt. Mata nem beszél. Mondjon le. Én is valahogy úgy látom, mint ahogy Zoli. Úristen, ezért nem szívácsosan. Én is hasonlóan látom, mint Zoli, hogy nyilván azért itt Magyarországon is régiónként is változik egyébként, hogy hol mennyire kíváncsiak. Tehát itt a keleti részen egy kicsikét soványabb a közönség. Ami az elmúlt 5-8 évben még meg lehetett tölteni egy kisebb klubot, manapság már szinte alig vannak rajta. Viszont én még mindig azt gondolom, hogyha elég időt és munkát fektetnek bele a srácok, akkor itt Magyarország szinten van akkora underground befogadó képesség, még hogyha személyben nincs is, azért a közösségi média által eléggé jól megismerhető egy zenekar. Igen. Rendben van, akkor srácok, zárásként még annyit, hogy kicsit meséljetek a zenekar jövőbeli terveiről. Igazság szerint most, hogy már megírtunk, hát már van vagy
Hát szerintem ilyen 15 saját számunk már van, most már koncertképesek vagyunk, egyre sűrűbben akarunk koncerteket szervezni, fellépni akárhol, ahol csak lehetőség adódik, meg kicsit így tendálni a főváros felé is, meg az ország nyugati felére is. Emellett stúdió, már most stúdiózáson is gondolkozunk, hogy rendes stúdió felvételeket készíteni. Nyilván tehát ahhoz, hogy előre mozduljunk, ahhoz mindenféleképpen az lesz a következő lépcső, hogy ha nem is egy teljes albumot, de egy jó minőségű demo felvételt, egy kislemezt felvegyünk, és ezt kiadjuk. Adott esetben nyilván ezek nagyon függnek az anyagi körülményektől, az anyagi dolgoktól, hogy mennyi pénzt tudunk belerakni ilyen jellegű történetbe, felvételbe, mert nyilván rosszat nem akarunk csinálni, illetve nyilván, hogyha sikerülne felvenni egy kislemezt, akkor mivel, ahogy mondtam korábban is, egyre nagyobb teret hódít az internetes média, úgyhogy szerintem gondolkozunk amúgy egy videóklipben is, esetleg nyilván egy ilyen elég low budget jellegű történetbe, de én úgy látom, hogy mindenféleképpen ez lesz ez a két következő lépcsőfok, tehát egy kislemez kiadása és mondjuk egy videóklipnek az elkészítése, és nyilván igyekszünk minél többet menni az országba, bárhova nagyon szívesen elmegyünk, ezt jelezném a nézőknek is, esetleges koncertszervezőknek, csekkoljanak ránk nyugodtan a Facebookon, meg lehet hallgatni a korábbi felvételeinket, és minél többet játszani. Aztán nyilván utána pedig siker, pénz, rock and roll. Rendben van. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre álltatok. Színpadnál találkozunk. Mi köszönjük. A 2007-ben alakult Morgon egy dallamos hatásokkal tűzdelt Black and Death metal zenekar, mely okkult gyökerekből táplálkozik. Legutolsó LP-jük 2017-es év első csapása ugyanis Evoking Eternity címmel január 1-én látott napvilágot. ...2017. február 11-én harmadik felvonásához ér a debreceni Black and Mysticism Fesztivál. A helyszín, mint mindig, a debreceni Kaptárklub. A házigazda Andártár zenekar mellett érkezik a szerb Sacramental Blood, az Ambrózfalvai Sin of God és a mezőberényi More Silence. Támogassátok a megjelenésetekkel ezt az ígéretes Underground Fesztivált! A Gorgulyász egy francia trash death metal zenekar,
Főbb hatásaik olyan zenekarok, mint a Death, Obituary, Suffocation, Morbid Angel és a Metallica. A zenéjüket inkább agresszívennek, mint sem technikásnak szeretnék. 2011-ben jelent meg EP-jük Ocean of Prediction and Decadence címmel. A Shully Dolent két magukat csak holdkórosként emlegető fiatal zenész alapította a fővárosban. A hűvösvölgyi csapat neve egyszerre lett utalás a származási helyükre, valamint az általuk játszott svédvonalas black metalból merítkező dallamokra, melyek helyenként megjelennek az egyébként crust és D-beat alapú zenéjükben. 2014-ben jelent meg első EP-jük Worship the Beat címmel, ami ismét csak zenéjükre reflektál, ez szintén egy EP követte, amely 2016-ban jelent meg Sátánizmus címmel. Mindkét anyag a Never Heard Distro jóvoltából került erre a világra. Habakuk a 16 éves kolumbiai származású, de Kaliforniában élő srác Mihamid Garcia egyemberes projektje, amit 2016. februárjában hozott létre. A produkció érzelmek és álmok keveréke a zenén keresztül kifejezve egy eszköz, ami segítségével a világhoz szól. Célja, hogy felnyissa az emberek elméjét és hogy új dimenziókat fedezzenek fel a zene erejével. Nomad című dala eddig életének éveit meséli el. Az utóbbi időben, mintha megmozdult volna valami a hazai undergroundba, az extrém vonalon, jobbnál jobb anyagok kerültek kiadásra, gondolhat itt a Perihellionra, a Svoidra, vagy éppen következő beszélgető partnerimre, a budapesti Ikfan zenekarra. Szevasztok! Szervusz! Legelső körben arra lennék kíváncsi, hogy tavaly jelent meg az első hanganyagotok, de ti korábban alakultatok, olyan 2013 környékén. Mi történt veletek az első 2 évben? Hogy jött össze ez a felállás? Mennyire volt nehéz egymást megtalálni az első 2 évről így egy pár mondatban? Hát először Bálint kollégával sikerült összebútorozni próbaterem ügyileg. Viszonylag könnyen megtaláltuk egymást, tehát mindenki ismert mindenkit innen-onnan. Itt igazából az első 2 év az arról szólt, hogy megtaláljuk a közös nevezőt, a közös hangot. Aztán ez azóta is folyamatosan csiszolódik, fejlődik. Magunk tempójában azért szerintem egészen jól tudunk haladni ezzel. Bemutatnám még Áron, másik gitáros, és igazából ő volt a másik személy, akire egyből gondoltunk, hogy jól meg tudnánk érteni egymást, és akkor végül is Lacikát, tehát kicsit hazudtam, mert Lacikát én nem ismertem, a basszusgitárosunkat, ők ketten ismerték Lászlót, és szóltak, hogy akkor van egy srác, aki egészen jó basszusgitáron, és akkor így próbáljuk ki. Szóval a harmadik próbálkozásunk volt, előtte volt 2 ember, akivel próbáltunk, nem igazán volt az igazi, Lacinál meg egyből éreztük, hogy ez így működni fog. Tavaly jelent meg az első hanganyagotok, ez ugye egy ilyen kazetta formátum volt, kötcímmel, ami ilyen 4 tiltet tartalmaz, és közös ismerősünk a Fekete Terror Production üzemeltető Dudás Attila adta ki a hanganyagot. Mit szóltatok akkor, amikor ugye nem tudom, hogy ti kerestétek őt, ő talált meg benneteket? Ez egy jó kérdés, igazából én már régóta ismerem Attilát, úgyhogy ezt nem tudnám így kategórikusan mondani, hogy akkor most ő ajánlotta föl. Szerintem beszélgettünk egy buliba arról, hogy nekem van egy ilyen zenekarom, és akkor mondta, hogy őt nagyon érdekelni, elküldtem akkor már talán kész első anyagot, és akkor egyből azt mondta, hogy oké, nem az én vonalam úgy alapvetően, de mondjuk elég sokféle zenét hallgat, ezt kevesen tudják róla, és mondta, hogy vágjunk bele. Úgyhogy ez így
nagyon pozitív azóta is az együttműködés, azt tudom mondani. Nagyon lelkes és... Lelkes rajongó. Igen, ahogy én Attilát láttam, ez szerintem olyan, hogy akárki megtalál egy buliban, meg ő is akárkit megtalál egy buliban. Bárhol. Szóval ez valószínűleg így történt, hogy megtaláltak egymást egy buliban. Neked van a komoly bulinkat, szerintem ő vitte a hátam. Ebből a kazetta verzióból ugye idén már CD lett, egy olasz kiadónak köszönhetően. Hogy jött ez az ajánlat, mit kell tudnunk a kiadóról, és mi az, amit tudhatunk mondjuk a szerződésről, mit írtatok velük alá, miben maradtatok? Ők találtak meg, illetve konkrétan Diego talált meg minket így netes elérhetőségeken keresztül, tehát felpakoltuk az anyagot YouTube-ra, meg Bandcampra talán. És egyszer csak bejelentkezett. Volt több kiadó is, aki jelezte, hogy érdekelni az anyag, de valahogy arra jutottunk, hogy ez a kapcsolat ez gyümölcsöző lehet. Egyébként maximálisan pozitív a hozzáállása. Első körben azt hiszem 500 példányban gyártott el az anyagot. 2 albumra szerződtünk, ez egy gratis lényegében, tehát ő már a következő anyagunkat szerette volna kiadni, de mondtuk, hogy még egyelőre ezt keresünk kiadót, és akkor ezt is bevállalta. Úgyhogy valószínűleg még 2, hogyha így megy tovább a történet, és mind a két fél elégedett lesz, akkor valószínűleg 2 album meg fog jelenni náluk. Ha nekem kellene definiálni a stílusotokat, akkor eléggé bajba lennék. Ti hogy lőnétek be szavakkal magatokat? Nyilván itt a zene magáért beszél mindig, de azok számára, akik még esetleg most hallanak rólatok először. Hát ezzel mi is mindig bajba vagyunk. Hát rengeteg mindent mondtak velünk kapcsolatban, a post-metaltól, amit igazából nem is tudok hova tenni, a black metalos gyökerek, akkor a doom, ezek még azt mondom, hogy releváns dolgok. Néha megkapjuk a progresszív, ez nekem furcsa. Igazából nem stílusokban gondolkoztunk, mindenki más zenét hallgattál, még nincs is olyan zenei közeg, amire azt tudnám mondani, hogy mind a négyünknek egyértelmű kedvence. Itt igazából megvalósítás folyik. Tehát lényegében mindenki próbálja magának ezt a dolgot úgy formálni, hogy ez működjön, és ez úgy néz ki, hogy ez sikerül is. Az első anyagunk ad egy képet rólunk, a következő az még keszekuszább, még több irányt, több szint fog belevinni abba, amit mi így képviselünk. Jó. Ragaszkodnék, mert rengeteg mindent van, lesz olyan... Mindegy, nem akarok előre lelőni poénokat, sok. Alapvetően szerintem azért nem ez a zenénkre, hogy bizonyos érzéseket közvetít, és hogy ez milyen formában valósítja meg, hogy csapunk a húrok közé, egy adott hangulat kinyilatkoztatásába vagy közvetítésébe, ez mindig más és más. Eléggé széles skálán mozog az a stílus, amit hallgatunk alapvetően, tényleg, tehát nem lehet azt mondani, hogy egy irányban be lehetne skatujázni mind a zenei érdeklődésünket, mind pedig a zenénket, és igazából ez is a célunk azzal, hogy az IGFAN ne egy olyan zenekar legyen, aki csak ezt a stílus játsz, hanem az IGFAN az, akik mi négyen vagyunk, és éppen az adott album, vagy egy adott számban az jön át a zenéből, amit éppen mi szeretnénk közvetíteni. És az éppen, nem tudom, valamikor rámondják azt, hogy éppen a ritmus szekció játéka funkisabb, akkor mondjuk kaptunk ilyen kritikát is, hogy akkor éppen funkisabb, jó legyen funkisabb, nem tudom, nem vagyunk zenekritikusok, nem értünk a stílusokhoz, játsszuk azt, ami éppen jön belőlünk, meg amit éppen érzünk, és szerintem ez adja mind élőben, mind pedig szerintem a felvett hanganyagon a zenekar, nem tudom, erősségét, hogy alapvetően érzéseket, emóciókat közvetít, és most ez éppen hogy testesül meg, azt majd mindenki eldönti, aki ért hozzá. A funk, ez pont egy olyan stílus, amit szerintem senki nem hallgatna. Pedig basszus, ez funk. Üdvözlendő, hogy Under the Ashes címen egy saját fesztivált is szerveztek, ami már most a második köréhez ér. Mire ezt a beszélgetést látják a nézőink, addigra már lemegy a második kör, de tulajdonképpen arra lennék kíváncsi, hogy jött ez az ötlet. Látom, hogy elég jó bandákat hívtok meg így az ország minden tájáról. Mikor várható ennek mondjuk a harmadik része, vagy úgy általában mit tudhatunk meg erről?
A harmadik rész az majd tavasz környékén lesz, de hát ez még egyelőre nagyon képlékeny. Vannak már tervek. Ez függ attól, hogy a második hogy fog elsülni. Igazából mi nagyon várjuk. Szirbriszt hívtuk meg főzenekarnak. Remélhetőleg egy ilyen jubileumi programot fognak ők ott tolni, amit én nagyon várok. Két ígéretes, hát egy pesti és egy pécsi zenekar lesz még. Mindenkinek ajánlom, hogy nézzen rá legalább Facebookon. Mikor is az pontosan? Szeptember, október, november 19? 19, de ugye ez jövőben beszélünk, már lényegtelen lesz abból az szempontból. Igen, tényleg. Maga egy testsorozatot azért indítottuk el, vagyis tudom Zsolti fejéből pattant ki, hogy ugye te is mondtad, hogy talán valami így formálódik így az underground szintéren, és szerettünk volna ennek így teret adni egy koncert, vagy egy kis mini fesztivál keretében, vagy egy éjszaka keretében, hogy olyan zenekarokat így összekovácsolni, amik így stílusban talán így közelítenek egymáshoz. Nyilván, mint hogy minket az ifon sem lehet bekategorizálni egyetlen stílusra, ugye azért a Periheliont, Svoidot sem, ugye ők voltak az Under the Ashes első körében a zenekarok. Ők ebben az Entered volt, igen, tehát rájuk sem lehet azt mondani, hogy ők mi stílus képviselünk mind a négyen, viszont azt mondjuk, hogy így talán mind a négy zenekar kicsit ilyen kísérletezősebb jellegű tesz arra, hogy éppen ki milyen stílus, mi az éppen divatos stílus, vagy mi az, ami éppen pörög, hanem így csinálják azt, ami úgy talán egy picit ilyen újítóbb jellegű, és szerettünk volna ezeknek a zenekaroknak teret adni. És igazából ezért hívtuk életre ezt a koncert sorozatot, reméljük, hogy majd az lesz belőle, ezt a kis fesztivál sorozatot, hogy ezeknek a zenekaroknak teret adjunk. És számunkra mindenképpen fontos, hogy nekünk is érdekesek legyenek azok a zenekarok, akikkel játszunk. Tehát, hogy kérdés, hogy mennyi ideig fogjuk ezt tudni fenntartani, mondjuk most tényleg elég jó kis pesgés alakult ki itt az országon belül, tehát nem félek attól, hogy elfogynak a nevek. Azt érzem, hogy mindig lesz kit meghívni. Azért mondom, hogy vannak már ötletek, hogy ki lenne a következő, vagy kik lennének a következők. Ezt most így élvezzük ezt a lehetőséget, hogy kapcsolatokat építünk, és tényleg olyan zenekarokkal tudunk játszani, akiket egyébként is valószínűleg megnéznénk, tehát hogy ez egy jó kis párosítás. Nemrég estetek be Debrecenbe, így nem is nagyon akarlak benneteket feltartani. Egy kérdés a végére, hogy alakulnak az új számaitok, hogy látjátok, hogy 2017-ben mikor lesz az első IGFAN nagylemez? Hát ezt mindig így kérdezik, az a helyzet, hogy én a ködöt is nagylemeznek tekintem, de ez egy ilyen zárójeles mondat. Hát számomra ez egy teljes egész, most attól függetlenül viszonylag rövidebbre sikerült, meg mindenki LP-ként, meg egyebekként apostrofálja. Számomra az első IGFAN album, de a kérdésedre válaszolva szeretnénk jövő év elején, tavaszára talán kész is lesz. Tehát most már nagyon végső stádiumban van a zenék írása, tehát igazából 7 szám lesz, ezt már szinte biztosan kijelenthetjük, 7 szám lesz a következő anyagon, és igazából már minden szám 70-80%-ban megvan, még csiszolgatunk, tehát nálunk ez egy elég macerás folyamat, elég sok jammelés, elég sok pepecselés zajlik így számírás közben, tehát mindenkinek ott a helyén legyenek a dolgok, azért mindenkinek a szűrőjén átmenjen az idő. De én nagyon szeretném azt, hogy decemberben már elkezdünk felvételeket készíteni, és akkor ez meg a kiadótól is függ. De tavasz környékére jól lenne ki tudnánk hozni. Talán már a következő Under the Ashes-re. Nagyon szépen köszönöm, találkozunk a színpad előtt. Szevasztok! Köszönöm szépen, sziasztok! Szevasztok! Na és ott kezdődik a metal.
Az Onirik zenekar 1997-ben alakult, viszont 8 évig szünetelt. Az inaktivitást a zenekar 2005-ös Hanvaikból való újjászületése törte meg, ami már egy új felállással valósult meg. Ezzel a formációval jelent meg 2007-ben 3 dalt tartalmazó demójuk. 2008-ban együtt dolgoztak olyan zenekarokkal, mint a Flash God Apocalypse, Septica Gorge és a Modus Delicti. 2009-ben körbeutazták Európát nevesebb zenekarokkal zúzva a deszkákon. 2016-ban Ab Initio névvel jelent meg lemezük. ...2017. április 9-én vasárnap a 4. Engulfing the Void elnevezésű fesztivál keretein belül a budapesti Dürerkert kistermében teszi tiszteletét újra a francia Nocturnal Depression, továbbá érkezik melléjük a grúz Psychonaut 4, egy igazi elvont és beteg post-suicid Black éjszakában lehet része annak, aki megjelenik a Dürerkertben aznap éjjel. Az esemény házigazdája az 5. adásunkban bemutatott Winterhard, akik mellé még felsorakozik a szintén fővárosi Jigfan zenekar. Tehát két kitűnő banda a nemzetközi és a hazai szintéről támogatandó. A múlt év végén a német Witches Brew kiadója voltából látott napvilágot a Spirit Bell zenekar Guided by Evil Light EP-je. A 700 darabra korlátozott CD beszerezhető a jobb lemezboltokban, vagy megrendelhető a bandától is. Heavy, Doom kedvelőknek és Candlemas rajongóknak kötelező darab. A5-ös méretben 55 angol nyelvű oldalon támad a 9. lapszámához érkezett Posthuman Underground fanzine.
12 interjú mellett természetesen fanzine, vinil, CD és film- és könyvkritikai színesíti a fanzine tartalmát. Kudry Dávid a kiadvány atya, szokásához híven számtalan szórólappal és jó pár elvont vagy elgondolkodott képpel teszi még tartalmasabbá a fanzine lapjait. A 100 példányszámmal limitált kiadványt elérhetitek a jobb hazai disztrók kínálatában, vagy megrendelhetitek magától a szerkesztőtől is. Keressétek! Tavaly december végén egy érdekes underground kiadvány tűnt fel a hazai szintéren. Old School Union néven a hazai underground fanzine mozgalom régi, már nem aktív szerkesztői köszöntek be egy-egy írással. Ha valaki emlékszik még a Steel Spider, a Mover, a Stygian Shadows, Panic, Positive Front, vagy akár a Metal Ettek, később a Rattle INC nevekre, akkor annak kellemes perceket okozhat ez az A5-ös méretű, kis, 28 oldalszámos fanzine. A szerkesztők közül kiki egy interjúval, egy koncertbeszámolóval vagy egy lemezkritikával köszön be a lap hasábjain. A kiadvány mindössze egy sor áráért beszerezhető. Keressétek és élvezzétek! Második lapszámához érkezett a Voice of the Night fanzine. A zine 88 AP4-es oldalon kalózál minket a sötétebb zenék világába. Az underground fanatikus Jeszenszky András neve a garancia arra, hogy egy minőségi kiadvánnyal állunk szemben, hiszen a szerkesztő nem éppen tegnap kezdte el az újságírást. A 10 alapos és mindenre kiterjedő interjú, koncertbeszámoló, CD, kazetta és fanzine-kritika mellett egy az 1600-as években élt gróf Liszti László istenkáromló életébe is bepillantást nyerhetünk. Terjedelmes, információdús kiadvány. Érdemes utána nézni. ...2017. május 19 és 21 között második alkalommal kerül megrendezésre az immáron kétnapos Sounds of Awakening Music Festival, melynek a vajdasági Zomborat helyett. A szervezők célja, hogy a fellépő zenekarok minél inkább lefedjék az európai underground metal színteret. A 3 napos őrület vendégei a cseh Epicardiectomy, az osztrák Vaginal Penetration of an Amelus with a Masticarot és a norvég Cranium. Magyarországról érkezik a nemrég új lemezzel jelentkező Gatti és a rövidesen új anyaggal előrukkoló Krampus, illetve a román Glitgore. Fellép továbbá az Entralment, a Formless Terror, a Defiant és a házigazda Lover Parts of a Human Sludge. Már kaphatóak a jegyek, melyet március végéig 9 euróért, áprilistól 13 euróért, a helyszínen pedig mindössze 15 euróért vesztegetnek. Támogassátok Szerbia egyetlen deadline fesztiválját!
A budapesti stoner sludge metalban utazó Red Swamp a semmiből bukkant elő, és első koncertjükön a Talentum Meter metal elődöntőjében már is könyörtelenül taroltak. Nem hagytak újdonsült hallgatóiknak nyugtot, ugyanis azonnal 3 számos EP-t dobtak ki, amit hivatalos videóklip követett a Mississippi című dalukhoz. Közben pedig turnéztak az Omega Diatribe-bal és a Dungareevel itthon és szomszédos országokban, valamint többször játszottak Budapesten a Dürer kertben, egy alkalommal az amerikai Karma to Burn előzenekaraként. A Rock Maratonon és az EFOT-on is szó szerint sárba döngölték a fesztivált. Ezeket az élményeket mutatja a Bitter Paradise című dalukhoz készült klipjük. 2016. szeptemberében kicsit több mint egy évvel megalakulások után az arcunkban nyomták első nagylemezüket, ami a Mississippi névre hallgat, és a dalok keverése nem más, mint Jens Böngren keze és füle munkáját dicsérik, akik többek között a Soilwork, az Other Gates, az Arch Enemy és még sok más nívós zenekar anyagán dolgozott. A Remete egy hazai Dark Ambient projekt, melyet 2013-ban Madura János hívott életre. Az egyszemélyes formáció hanganyagai egy sötét és bezárt világot tárnak a hallgató elé, az egyes tételek nyújtotta látomásokban elmerülve pedig mindenkinek megvan a lehetősége, hogy szembenézhessen önmagával. A Remete igen termékeny éveket tudhat maga mögött. Az indulás óta 4 darab kész anyag született, köztük nagy lemezek és egy EP is, emellett folyamatosan érkeznek az önálló dalok is. A legutóbbi ilyen tétel önidéző címmel jelent meg 2016. novemberében. Jelenleg is készülő félben van a 4. nagylemez anyaga.
Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit. 4. adásunkban első ízben találkozhatatok vadonatúj fanzine ismertető rovatunkkal, amiben helyet kapott a hazai Metal Catacombs nevű kiadvány is. Ennek kapcsán kerestem meg régió cimborámat és egyben ex-szerkesztő társamat, Csézi Norbertet is. Vele fogok most beszélgetni. Szervusz Norbi, üdvözöllek a műsorban, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Hello, üdvözlöm a Headcrusher nézőt, és még egyszer köszönöm a meghívást. Mi köszönjük, hogy eljöttél. Szerintem kezdjük azzal, hogy te, mint rajongó, hogyan csöppentél bele a metal életbe, hogy kezdődött nálad ez a dolog? Szerencsém volt, hiszen a bátyám már előkészítette ezt az utat valamilyen szinten. Egészen élesen él bennem a kép, amikor felmentem bátyámhoz, és hirtelen felindulásból megkérdeztem tőle, hogy feltetnék-e esetleg valamit. Hallgatni rám nézett furcsán, akkor aztán 10-11 éves lehettem, és persze, Norbi, válasz ki, hogy mit szeretnél hallgatni, és akkor elkezdtem lapozgatni a CD-it, Scorpions, ez nyálas lehet, Kiss, ez ki vannak festve, ez butaság, stb. És akkor rábukkantam a Judas Priest Painkiller című lemezére, és megpecsélődött a sorsom, még úgy, hogy nem is hallottam, hogy miről szól ez az egész, de az a borító számomra annyira fontos és kultikus státuszt sugárzott magából, hogy jó, ez akármi is lesz, én ezt meghallgatom. Meghallottam azt a bizonyos dobszólót, Halford sikolyait, azokat a lehengerlő virtuózitású szólókat, hebegbe, habogbe, a sok hatás alatt megkérdeztem bátyámat, hogy van 3 üres kazettám, fel tudnád venni az egyikre legalább ezt, és a többit rád bízom? És akkor persze. És az első 3 kazetta, ami így elindított ezen az egészen, a Judas Priestnek a Painkillerje, ami mai napig a kedvenc lemezem, és etalon a heavy metalban. A B oldalra felkerült az Acceptnek a Balls to the Wall-ja, ami mármint ami felfért a B oldalra, és 2 Alice Cooper, a Trash és a Hey Stupid. Ezzel indultam el. Lefelé a lejtőn, úgymond. Teljesen jó kezdet, én úgy gondolom. Hogyha jól tudom, akkor te az egyetemi tanulmányaid alatt kezdtél el komolyabban foglalkozni írással, és ugye későbbiekben pedig publikáltál is. Erről mesélj nekem, kérlek. Amikor elkövetkezett az az időszak, hogy komolyan el kellett volna kezdenem gondolkodni azon, hogy mégis mi lesz a diplomamunkámnak a témája. Próbáltam ismerős vizekre hajózni, tehát science fiction és fantasy jellegű dolgokról akartam írni, de sokan csináltak már ilyet. És amikor előhozakodtam ezzel a professzoromnak, akkor jó, érdekes, és akkor mondtam, hogy hát figyelj, lenne még itt valami, de nem merem, mert nem tudom, hogy mennyire lehetne ezt így kikerekíteni. És akkor felcsigáztam az érdeklődésre, miről volna szó. Hát egész pontosan a rockzene és a heavy metal kapcsolata a szép irodalommal. És akkor ez lesz az. Norbi, ezzel foglalkoz, nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi fog belőle kisülni. Hát akkor levert a hidegveríték, hogy hát ebből hogy fogok én bármi használatot is kikerekíteni, de végül is csak összejött. Elvileg azt terveztem, rövidre fogom a dolgot, elvileg azt terveztem, hogy be fogom mutatni, tehát adaptációkról szerettem volna írni, hogy milyen hatással voltak novellák, regények, színdarabok és verses művek heavy metal, illetve hard rock dalszövegekre. És ezután következett a heavymetal.hu, nagyjából ez időtájt, hogyha jól sejtem. Ha jól emlékszem, 2009 környékén fogadott be a Hajasat csapatba, nem első próbálkozás volt, az első alkalommal nem nyilvánultam megfelelőnek, ami jogos volt, hiszen szóismétlésekkel, fogalmazási gigszerekkel, telespékelve küldtem el a 2 bemutatkozó cikket. Utána viszont
Vékony Zsolt barátom, aki a heavymetal.hu-nak dolgozott már akkor, és együtt is zenéltünk egy zenekarban. Az ő hatására és egyfajta unszolására megint nekiveselkedtem, és támogatásával és segítségével bekerültem a heavymetal.hu csapatába, és hogyha jól emlékszem, talán 6 éven keresztül dolgoztam Hajas mellett. Nagyon hálás vagyok neki minden téren, hiszen gyerekkori hőseimmel sikerült interjúkat készítenem, hol személyesen, hol csak e-mailben, vagy Skype-on, vagy telefonon, és akkor tanultam tehát ebben az időszakban tanultam meg a legtöbbet az írásról és magáról a metalfirkász létre és szakmáról. A heavymetal.hu az elmúlt 1 év során azt hiszem valamikor végül meg is szűnt. Igen, valóban ez történt. Egy ideje már nem éreztem magam jól a heavymetal.hu-nál, nem azért, hogy bármilyen emberi probléma lett volna a háttérben, egyszerűen csak nem szerettem volna már olyan lemezeket hallgatni és olyan lemezekről írni, amelyeket szabadidőben sem szerettem volna vele foglalkozni, nemhogy muszájból, mert bizonyos időközönként, mint te is tudod, kellett olyan lemezekről írnunk, amelyek promóanyagok, vagy olyanok, amelyekről mindenképpen kell lenni, mert egyes emberek fontosnak titulálják, holott eldobandó melléktermékek. És a hírezés volt az, ami tüske volt az oldalamban, mert nem akartam minden második nap Axl Rose hisztizéseiről, meg lesz Pantera összeborulásról írni 30-adjára, és ezért gondoltam úgy, hogy akkor leteszem a klaviatúrát, és akkor keresett fel Lambert, hogy volna kedvem csatlakozni a Metal Catacombshoz. Azonnal igent mondtam a felkérésre, hiszen kedvenc hazai zenekaromnak az oszlopos tagja, és akik hát a Morbid Carnage, Ahriman Fagyhau, de a Morbid Carnage az nagyon-nagyon betalált nálam, hiszen minden mai napig a legkirályabb hazai thrash metal bandának tartom őket. Tehát megkaptam a felkérést, igent mondtam rá, és Hajassal szerintem békében és baráti körülmények között váltunk el. Azóta megkeresett, hogy a No Obligation csapatához csatlakozom, nagyon megköszöntem neki a felkérést, de úgy érzem, hogy csak egy fanzinra tudok koncentrálni, és ezért a Metal Catacombs rabja lettem, a katakombák fogja, és ott folytattam a metalfirkásságot. Értem. És a Catacombsnál lévő munkamódszered különbözik-e a heavymetal.hu-stól? Mennyiben másabb, hogyha másabb, és mit gondolsz, hogy mennyivel hasznosabb mondjuk egy fizikai formátumban is megjelenő magazin stábtagjának lenni, mint mondjuk egy internetes, kvázi mindenki által hozzáférhető felületen dolgozni? Szerintem az a különbség a nyomtatott média és az online média között, hogy az online webzineknél szerintem egy elég komoly elvárás az, hogy naponta, illetve nagyon gyakran frissüljön, mert főleg ott a hírekre akarnak utazni. Én úgy látom ezt, hogy elég, hogyha van csupán néhány hírforrás is, hiszen állandóan csak ugyanazok ismétlődnének más megfogalmazásban, viszont egy nyomtatott formátumban rá lehet feküdni nem éppen aktuális témákra is, és számomra a metalzen egyik legfontosabb vonzereje az a hihetetlenül gazdag háttér és történelem. Ezért is tartom fontosnak a Metal Catacombsnak azt az aspektusát, hogy
megengedhetjük magunknak azt a luxust, hogy arról írunk, amiről csak szeretnénk. Ez most nem akarok ellene szólni semmilyen online zenei formátumnak, újságformátumnak, de a heavymetal.hu-nál is azt élveztem a legjobban, amikor évente egyszer írhattunk valamilyen nagy kedvencről. És eldöntöttem magamban, hogy egy kicsit megcsömörlöttem az új dolgoktól, hiszen nagyon kevés új zenét hallgatok, de gondolom erre később úgyis ki fogunk térni, és inkább szeretném feltérképezni azokat az ismeretlen területeket, amik eddig kimaradtak számomra. Például 70-es évekbeli progresszív rockzenék, vagy csak nemrég ismerkedtem meg tüzetesebben a 80-as évek francia speed metal bandáival, és azóta is marom magam, hogy miért nem hallgattam korábban H-Bombot, ADX-et, vagy ÖDX-et, nem tudom, hogy kell franciául kiejteni. És nem is olyan régen indítottam egy rovatot a Katakombákban, a Katakombák kincsei címmel, ahol csak és kizárólag olyan bandákról szeretnék írni, mély kritikákat, nagyon csúnya kifejezés, de valami hasonló járt az eszemben, amelyek már feloszlottak, és csupán egy-két albumuk vagy demójuk volt. Tehát ilyen elfeledett gyöngyszemek, és erre szeretnék majd koncentrálni a jövőben. Persze ez még csak terv, hogy egy számon belül több legyen, de szerintem már a megfelelő úton járok a következő számra, már el is készült egy. Értem. És te, mint zene hallgató, melyik témájú dalszövegeket tartod a legfontosabbnak, illetve a dalszövegek mely világa az, ami leginkább közel áll hozzád? Mindenevő vagyok. Most eljátszhatnám a bölcsészt, hogy csak is komoly témákkal foglalkozó dalszövegeket, illetve dalokat hallgatok. Ez nem igaz, természetesen a sex, drugs and rock and roll téma elkerülhetetlen, tehát ugyanúgy meghallgatok egy zseniálisan megfogalmazott Motorhead dalt, vagy korai Novabom gyöngyszemet, például Saxonokat, stb. Vagy nem tudom, Tigers of Pantangot, vagy minden egyéb mást. Viszont mindig is vonzódtam a zene azon aspektusához, amikor egy kicsit mélyebbre ástak. Tehát amikor nem rettegtek hozzányúlni úgymond kanonizált, komolyabb művekhez. Legyen szó mitológiai vagy legendáriumban szereplő dolgokhoz, hiszen hogyha belegondolunk, már a kezdetektől fogva, már a Led Zeppelin lemezein is foglalkoztak viking mitológiá, az okkultizmus mellett, viking mitológiával, stb. És ez volt az egyik vonzereje a metal zenének, hogy itt többről volt szó, mint fiú megismeri a lányt, és akkor majd történik köztük valami, mint a könnyű zenének a legtöbb dalában. És jóformán ez volt a csírája annak, hogy ebből egy 40-valahány oldalas tanulmány keletkezett. Azért is tartom ezt érdekesnek, hiszen ez egyfajta kapu lehet mind irodalmároknak, illetve rockzene hallgatóknak, hogy nyissanak egy merőben más világ felé, hiszen hogyha belegondolunk, nagyon sok ember, vagy fiatal az Iron Maiden révén ismerkedett meg Samuel Taylor Coleridge-el, vagy William Blake-kel, hiszen William Blake metszetek szerepeltek Bruce Dickinson szólóalbumainak a borítójaként. De például a diplomunkának része volt az Iron Maiden The Rime of the Ancient Mariner című dalának, és a Samuel Taylor Coleridge hasonló című epikus költeményének a keresztkritikája, hogy hogyan lehetett egy angol romanticizmus alapművéből kreálni egy 10-valahány perces metal eposzt, hiszen ez eléggé szokatlan dolog volt. A fantasy, horror és science fiction témák
gyakran előfordultak már azelőtt is a rock és a metal zenében, elég csak például a Tigers of Pantanra gondolni, hiszen maga a zenekar neve utalás Michael Moorcock örökkévaló bajnok világára, illetve a multiverzum világára, vagy ott volt a Hawkwind, amelyben, hogyha már szóba került Michael Moorcock, a fantasy egyik legnagyobb alkotója, írója. Ő kivette a részét magának a dalszövegeknek az írásából is a Hawkwind számára. És ha jól tudom, még a koncerteken is szerepelt, ahol elszavalta költeményeit. És úgy gondolom, hogy ez mindig még csak a jéghegy csúcsa, mert vannak ilyen evidens hatások, mint Edgar Allan Poe vagy H.P. Lovecraft, akiknek adott a sötét, horror, thriller jellegű írásaik, amelyek adják magukat, hogy fel legyenek dolgozva, és szerintem már jogdíj sincs rajtuk, ez ugyancsak megoldja a dolgokat, egyszerűbbé teszi őket. Külön zenekarok tematikájában szerepelnek Poe vagy Lovecraftek. Elég csak a The Alan Parsons Projectre gondolni, hiszen az első lemezüket teljességgel Poe-nak dedikálták. Vagy a The Grave Digger című lemezen is rengeteg Poe szerepel. Gondoljunk a Mekong Deltára, második lemez, The Music of Erickson, ami egy olyan horror történet, ahol egy zenész a kulcsfigura, ahol a zene erejével küzdhet túlvilági démonc műtyedékekkel, vagy akármiket. Tudod, mi ennek a Lovecraft szörnye, mint hogyha keresztezne egy polipot egy biciklivel, tehát egy ilyen jellegű dologra gondolj. Te, mint sok éve a pályán levő újságíró, azért lehetőséged nyílt jó pár híres zenésszel, és hogy említetted gyerekkorod kedvenceivel találkozni, egy pár emlékezetes, vicces, vagy akár csalódottságot keltő pillanatot idézzünk vissza. Volt olyan szerencsém, úgymond pályafutásom során, hogy nem volt igazán negatív interjúélményben részem, csak pozitív tapasztalataim vannak. Nem is lehetne más, hiszen amikor például egy Tim Ripper Owens ül előttem, már az nagy élmény volt, hogy nem remegett a kezembe a diktafon, hiszen gondoljunk csak bele, egy rajongóból lett a kedvenc zenekarának a frontembere, és ez mennyire inspirálóan hat az összes zene rajongóra. És azt hiszem, ő volt talán az első külföldi zenész, akivel személyesen készítettem interjút. Az egy meghatározó élmény volt, de mókás interjú volt még nemrégiben, ez pont idén készült a Slogfag frontemberrel, aki úgy indított, ő híresen szereti megtréfálni a riportereket, hiszen úgy indította az egész interjút, hogy még ki sem nyitottam a számot, és neked rád ki volt legnagyobb hatással riporterként, melyek voltak a kedvenc lapjaid, amikkel elkezdtél foglalkozni? Na csak akasztják a hóhért, na jól van, de akkor megenyhült, amikor szóba hoztam a The Stars My Destination science fiction regényt, ami magyarul Tigris címmel jelent meg, ez is egy William Blake utalás mellesleg, akkor elkerekedett a személy és megenyhült, hogy te ismered azt a könyvet? Hát mondom, persze, nem régében olvastam. Szerintem az egyik legjobb science fiction könyv. Az nem az egyik legjobb science fiction könyv, hanem a világ egyik legjobb könyve jó, és akkor utána már más mederbe terelődött az interjú, és szerintem ő is élvezte a dolgot. Ez egy nagyon fontos dolog volt nálam mindig is, hogy próbálj egy kicsit érdekesebbé tenni az interjú alany számára a beszélgetést, hiszen bele sem merre gondolni, mennyire unalmas lehetett az, hogy milyen volt együtt dolgozni ezzel a producerrel, milyen volt a lemez felvétele, szerinted ez a legjobb lemez, vala bla bla bla. Néha sajnos én is rákényszerültem erre, hogy hasonló sablonkérdésekhez folyamodjak, mert persze kifogyhat bárki az ötletekből,
de igyekeztem érdekesebb beszélgetéseket kreálni az interjú alanyaim számára. Az egyik legjobban sikerült, ez pontosan egy este történt, a melekes frontember Ashmedivel. Valahogy szóba kerültek a filmek, és akkor elterülődött a beszélgetés az animék világába, és akkor azt hiszem ajánlottam neki a Steamboy című egész estés anime alkotást, amit neked is ajánlok, és a nézőknek is, mert fantasztikus. És akkor jó, megjegyzem, és már javában benne voltunk a beszélgetésben, és csak felcsillant a szeme, hogy de várjál csak, szerintem azt pont nemrégiben töltöttem le a laptopomra, és a koncert után akartam megnézni, és akkor ez mennyire jó, hogy pont egyre gondoltunk. Mellesleg az a beszélgetés vége már viccmesélésbe torkollott, ami ez egy nagyon mókás élmény volt, vagy amikor szóváltásba keveredtem Carl Sanders-szel a Nile-ból, amikor is megkérdeztem azt a kérdést, amit egyszerűen nem bírok nem megkérdezni zenészektől, mert személyesen engem is érdekel, hogy mik a 5 kedvenc lemezeik, és akkor elkezdte sorolni, hogy Morbid Angel, Uli John Roth és Scorpions Virgin Killer. És akkor hát csak annak a lemeznek eléggé durva borítója van, és akkor így rám nézett nagyon szúrós szemekkel, hiszen tudod, hogy úgy néz ki, mint egy frissen borotválkozott viking harcos, vagy egy húshegyelegye, és akkor de az egy fantasztikus album. És akkor jó, nem úgy értettem. Na jól van, akkor mondd csak szerinted melyik a legjobb Scorpions lemez? És visszanyalt a fagyi akasztják a hóhért, hirtelen megilletett. Jó, nem tudom, Animal Magnetism. Az Animal Magnetism az egy kiváló lemez, de nem annyira jó, mint a Virgin Killer, és nem kéne elítélni azért, mert cenzúrázni kellett a borítványt. Nem, csak megemlítettem. Haladjunk tovább. Jó, hát akkor Morbid Angel, Bless the Sick, Scorpions, Virgin Killer, még mindig vigyorogsz. És azzal menekítettem ki magam, mint általában mindig, hogy ez csak egy ilyen magyar humor dolog. Ja, jól van, értem. És akkor haladtunk tovább ebbe a mederbe. De nagyon sok itthoni zenekarral sikerült baráti kapcsolatot kialakítanom csupán az interjúk miatt. Vagy például nagy álom volt számomra az, hogy találkozhassak az Accept tagjaival, hiszen az első kazettán B oldalon Accept dalok szerepeltek, és Peter Baltes, a banda basszusgitárosa nagyon jó interjú alanynak tűnt. Ő arról viccelődött, hogy nagyon szeretem az országot, stb. Tipikus sablonválasz, viszont ami azután következett, arra nem számítottam. Nagyon szeretnék vásárolni egy kis lángosos bódét Budapesten a Duna partján, és mindenki hozzám jönne lángost venni, mert az én lángosom lenne a legjobb. És azt hiszem talán ez volt az interjúnak a címe, hogy lángosok és basszushúrok, vagy valami hasonló borzadályt találtam ki rá. Szóval összességében azt tudom elmondani, hogy nagyon kellemes pozitív csalódásokban volt részem az interjú alanyaim kapcsán, és remélem nem mutattam őket halálra a kérdéseimmel. Hát akkor zárásként legyen egy rendkívül unalmas és sablonos kérdés, vagy témafelvetés, nevezd meg az 5 kedvenc metal lemezedet, és vagy akár előtte, ahogy neked tetszik, az 5 kedvenc más műfajokhoz tartozó lemezt, albumot, CD-t, kazettát, bármit. Gonosz vagy, mert top 10-ről volt szó az interjú előtt. Ez összesen 10. Jó, kitoltál velem. Na jó. Akasztják a hóhért. Mindig megkérdeztem mindenkitől ezt a kérdést. Jó, akkor legyen először a metal. Első helyen mindenképpen a Judas Priest Painkillerje, mert az a heavy metal letonon. Ha már Judas Priest, akkor kell egy Iron Maiden is, legyen a Power Slave, mert egyidős velem, és ez volt az első Maiden, ami igazán megfogott. Persze utána a több is. Meg a Rime of the Ancient Marine zárja ezt a fantasztikus lemezt, ami egy külön téma. Legyen az utolsó
legyen az utolsó Def lemez, a Sound of Perseverance, ugyanis így sikerült belecsalnom még egy alkalommal a Judas Priest Painkillerjét, hiszen az a feldolgozás zárja azt a fantasztikus lemezt. Ennyire mondhatom volna is a Control Denied-ot is, de a mérleg nyelve az utolsó Def felé billent. Meg kell említenem Ronnie James Dio-t is, és a legfontosabb heavy metal zenekart a rock történelmében, a Black Sabbathot. Nagyon vacillálok, hogy akkor most Mob Rules vagy Heaven and Hell, de már csak a borító miatt is Heaven and Hell, illetve az volt az első gyümölcs ennek az együttműködésnek. Fantasztikus lemez. Utolsónak pedig, hogy szigorúan maradjunk a metal világában, legyen az, és ezzel nem lepek meg senkit szerintem, Accept-től a Metal Heart, ami egy hibátlan műalkotás. Nem metal top 5, akkor belecsalok ide progresszív rock lemezeket. Legyen első helyen a King Crimson első lemeze, amely szerintem korának legsúlyosabb alkotása volt, mind szövegileg, mind hangulatilag, az In the Court of the Crimson King. Már a borítótól is kiráz a hideg, annyira hátborzongató, nem beszélve a címadóról. Második helyen legyen a koncertlemezek egyben etalonja és paródiája, a Jazz Rotától a Thick as a Brick. Elég csak magára a lemezborítóra gondolni, amely, illetve az elnagyolt bukletra, ami több ideig készült állítólag, mint maga a lemez. És a történet fantasztikus, mindenkinek ajánlom, hogy járjon utána. Akkor legyen a Genesis-től a Selling England by the Pound, ami Steve Harris egyik legkedvesebb lemeze, aminél jobb ajánlást keresve sem lehetne találni. Szeretnék egy filmzenealbumot is megemlíteni. Nem vagyok nagy filmzenealbum rajongó, de mindenképpen az örök kedvencek között kell, hogy szerepeljen a Conan a Barbár filmzenéje. Már eleve azért is, mert az egyik kedvenc filmem, a zene pedig egyszer csodálatos. És végezetül abszolút elkanyarodnék a rockzene világától, és megemlíteném az ugyancsak nagy hatású Kraftwerk német formációt. Nagyon nehéz választani tőlük, legyen mondjuk a Computer Liebe, szigorúan a német verzió. Hát akkor köszönöm még egyszer, hogy a rendelkezésünkre álltál, és köszönjük a figyelmet. Köszönöm a meghívást, és további sok sikert kívánok a Headcrusher stábjának. Köszönjük.